Sziasztok, gyerekek! Sziasztok! Mondok vicceket. Találtam egy párat, de ezt úgy kell, hogy mondod a másiknak, jó? Mondjuk nem pár, hanem olyan 2. Lehet 2. Na, 3 meleg megy a sivatagba. Oda megy a rendőr, megkérdezi. Én is már rég hallottam. Megkérdezi, mi ez a valami, amivel lövünk távolra, és megsebesíti az embereket. Az egyik meleg mondja, pisztoly. Mi az a másik, ami ilyen fénylő lánc, amit a rabok kezére rakunk? Mondja a másodiknak, bilincs. Jó, eddig mind a 2 átment a vizsgán, rendőr vizsgáján. Oda megy a harmadikhoz. És ezt már nektek kell megkérdezni, akinek mondjátok, hogy mi ez a hosszú, fekete, gumiból készült bot? Az mondja, gumibot, okos meleg átmentél. Jó? Lehet, hogy valakinek leesik, valakinek nem. Ez van. Másik meg, ez picit csúnya, bocsánat, ezt is tabról veszem föl. A második, van egy lovam, leszopod? Az, akinek mondod, az mondja, hogy nem, akkor megkérdezed, hogy akkor kit szopsz le? Jó? Ez csak ennyi, gondoltam, így elmondom nektek. Jó? Na, sziasztok! Ivi voltam. Ja, és ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel. Goodbye!